Látványos szakasz, rendben indult a tanév, bevált a pénztárgép a helyiek szerint is, a városgondnokság feladatai. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2019. szeptember 9-én 18 óra 5 perckor. Látványos szakaszához ért a Poroszló-Tiszafüred közötti kerékpárút építése. Ma délelőtt megtörtént az első mederelem beemelése, mely a beruházás egyik leglátványosabb mozzanata. A hídelemek beúsztatása két 40 méteres uszály segítségével történik, amelyeken egyenként 200 tonna teherbírású autódaruk helyezik párhuzamosan a szerkezetet az alapépítményekre. A szerelőtéren összeállított szerkezet az első mederelemnek a beúsztatásának az előkészítése és a beúsztatása fog megtörténni ma. Ez egy 100 tonnás súlyú, közel 70 méter támaszközű szerkezet, egy ívszerkezet, egy alsópályás ívszerkezet, amit a hajós kollégák két uszályon eljuttatnak a helyére, és holnap délután pedig a két daru, amit háttérben látnak, ez a két daru fogja beemelni a végleges helyére ezt a szerkezetet. Mivel egy nagyon nehéz szerkezetről, egy 100 tonnás szerkezetről beszélünk, és egy viszonylag filigrán szerkezet, hiszen egy kerékpáros hídnál arra törekedtünk, hogy minél karcsúbb legyen, minél látványosabb legyen, ezért vigyázni kell arra, hogy a egyenlőtlen süllyedésekből deformációk ne alakulhassanak ki, illetve a vízen való közlekedés, hogy az uszályok is fixen maradjanak, különböző kötelekkel ezeket a manővereket segítik, illetve a daruknak a forgásával, azok az ellensúlynak a mozgatásával tudjuk a szerkezetet irányítani. Az átkelő acél szerkezete várhatóan november végére nyeri el végleges formáját. Elsőként egy 280 méter hosszú tiszai kerékpáros híd készül el. A 350 tonna acélszerkezet előszerelése még tart a Tiszaparton kialakított szerelőtéren, a mederhíd elemeket pedig csütörtökön egyenként emelik a helyükre. Ha bekerül a helyére, ugye még három társa van, ugye az egyik az itt van mögöttünk, most festik, már elkészült, de még egy ugyanilyent el kell készíteni itt a szerelőcsapatnak, a lakatosoknak, hegesztőknek, és utána festik, és ezzel a módszerrel kerül a helyére. Amikor ez mind a három elem bent van, illetve a két alsópályás ártéri szerkezet, ezek olyan 30 méter hosszú, szintén 30 tonna körül is súlyú elemek, akkor a korlátoknak a felhelyezése, illetve a kerékpáros járófelületnek a kialakítása folyik. A kerékpárút megépítése rendkívül fontos a térség számára. Elkészültével teljessé válik a Tiszatavat körülövelő kerékpáros körgyűrű. Egy 60 kilométer volt Tiszafüred és Poroszló között körben, de körülbelül egy ilyen 10-12 kilométer, amit a 33-as úton kellett megtenni kerékpárral, ez egy veszélyes szakasz volt. Most már úgy lehet körbe kerékpározni a Tiszatavat, hogy teljesen veszélytelenül, közúti forgalommal, nincs akadályozva, nincs kereszteződés, tehát gyermekeknek, családoknak, csoportoknak az egyik legszebb kerékpáros és legbiztonságosabb kerékpárút szakasz kerül most megépítésre. A fejlesztés eredményeként ugrásszerű növekedés várható a tározó körül megforduló kerékpárosok számába. Körülbelül évente több mint 30 ezer kerékpáros ment körbe a Tiszatavon. Én azt gondolom, hogy az elkövetkezendő években, hogy ez a szakasz megépül, megduplázódik, akár meg is háromszorozódhat a kerékpáros turisták száma. Messze vidékről, Európából, külföldről és Magyarország minden részéről jönnek ide kikapcsolódni, aktívan sportolni, kerékpározni. Tiszafüred első embere nagyon várta a kerékpárút megvalósítását. Jelenleg is a városban, a város határán belül és a város határán kívül is nagyon komoly turisztikai beruházások zajlanak. A napokon belül elkezdődik a tiszafüredi szabadstrand felújítása, átépítése, és ehhez kapcsolódóan még különböző részprojekteknek a kivitelezése. Ezeknek a kerek egésze, ha megvalósul, akkor fog egy nagyon komoly 500 millió forintos forrásból megvalósulni a tiszafüredi szabadstrand teljes felújítása. Jelenleg pedig a Tiszafüred-Poroszló közötti kerékpárút kivitelezése zajlik, amely most egy nagyon fontos mérföldkövéhez érkezett, hiszen a tiszai nagy vasúti és közúti hídra felhelyezésre kerül az a kerékpáros hídelem egy látványos kivitelezés keretében,
amely az egyik nagyon fontos eleme lesz annak a 6,5 kilométeres szakasznak, amely a Tiszafüred-Poroszló közötti kerékpárutat jelenti. Azt gondolom, hogy robbanásszerűen meg fog emelkedni a kerékpáros turisták száma. Évről évre egyébként is csúcsokat dönt a Tiszató körüli kerékpárosok száma. Tiszafürednek is nagyon sok kerékpáros rendezvénye van, egyre több a kerékpáros turista, és már nagyon régóta várják az itt élők, a Poroszlón, a Tiszafüreden élők, de a Tiszató körül kerékpározni vágyó turisták és az ideutazók, hogy balesetmentesen a közúti közlekedéstől, a gépjárű forgalomtól elzárva végre teljesen össze legyen kötve az a 70 kilométeres szakasz, amelyel így teljesen körbekerekezhetővé válik a Tiszató. Karcagról is sokan keresik fel szinte minden évben a tiszatavi ökocentrumot, amely hamarosan kerékpárral is könnyedébben elérhető lesz. Egy hete adtunk hírt mi is televíziónkban, hogy elkezdődött az idei tanév. Városunkban 1565 fő általános iskolás és 982 fő középiskolás diák kezdte meg a tanulmányait. Az oktatási intézmények tájékoztatása szerint mindenhol zökkenőmentesen indult a tanév. A tankönyvek időben megérkeztek az iskolákba, amelyeket a diákok át is vettek. A tankönyvek idejében megérkeztek, az elmúlt héten a szülők elvitték, időben megkapta mindenki, hiánytalanul megérkeztek a könyvek, és tulajdonképpen a nyáron a beszerzések is megtörténtek. Tornaszereket vásároltunk, tehát a tornatermeket töltöttük föl, a kisebbeknek, elsősöknek bíbott robotokat, különböző pályákat a robotokhoz, és egyéb más felszerelést, interaktív technikákat, és ha még kellett tulajdonképpen a nyugodt induláshoz. Minden iskolában megérkeztek a tanévkezdésre a tankönyvcsomagok. A könyvtár ellátó non-profit Kft.-vel összesen 13 millió tankönyvet szállítottak ki 4091 oktatási intézménybe. A megrendelt tankönyvek száma 570 ezerrel haladta meg az egy évvel korábbit, az erre fordított költségek mégis 700 millió forinttal csökkentek. A most induló tanévben az 1. és 9. évfolyamon valamennyi tanuló már ingyenesen kaphatja meg a tankönyvet. A 2020-as tanévtől pedig a köznevelés valamennyi résztvevője térítésmentesen jut a kiadványokhoz. Városunkban 1565 fő általános iskolás és 982 fő középiskolás diák kezdte meg a tanulmányait. A Szent Annais tanulók is rendben elkezdték a tanévet, a kollégiumba is beköltöztek a diákok. Az első napokban osztályfőnöki óra keretein belül beszélték át a diákokra váró feladatokat. Nyilván a 9-eseknek sokkal több új információ hangzik itt el, bejárják az iskola épületét, megkeresik a könyvtárat, a gazdasági hivatalt, a kollégiumot, tehát szerte ágazóbb és tartalmasabb nekik ez az első 3 óra, de egyébként minden osztály, hiszen nagyon sok új információ van, új órarend, új tanárok, új osztálytársak, tehát van mivel tölteni a 3 órát. Többen is választották idén a technikus képzést, amely 2 éves. Minden feltétel adva van a sikeres tanévkezdéséhez. Jelenleg a szakgimnázium iránt nagyobb egy picit az érdeklődés, mint a gimnázium iránt. Így most a 9. évfolyamon 2 szakgimnáziumi és 1 gimnáziumi osztályt tudtunk indítani. A tanulóknak 180 napot kell az iskolában tölteniük. A tanítási év hosszában nincs változás, az utolsó tanítási nap 2020. június 15-én hétfőn lesz. A fekete gazdaság elleni küzdelem első komoly lépése volt az online pénztárgép használatának kötelezővé tétele 2014. szeptember 1-től. A jelenleg 213 ezer kasszából álló rendszer iránt nem véletlen a folyamatos nemzetközi érdeklődés. Hiszen 3 év alatt több mint 503 milliárd forint bevételt hoztak az államkasszának az innovatív gazdaságfehérítő intézkedések. 5 éve 2014. szeptember 1-én még 166 ezer online pénztárgép üzemelt, jelenleg már 213 ezer kassza küldi a valós idejű adatokat az adóhivatalnak, mondta Izer Norbert, adóügyekért felelős államtitkár televíziónknak. Az államtitkár a növekedés okai közül kiemelte a pénztárkép használatára kötelezettek körének bővülését. 2017. január 1-én 10 új szektor kapcsolódott be az online rendszerbe.
Azóta többek között taxisoknak, az autószerelőknek, a plasztikai sebészeknek, a mosodáknak és a fitnesstermeknek is pénztárgépbe kell ütniük a bevételeiket. A bővítés szükségességét jól szemlélteti a forgalmi adatok megugrása. Míg 2016-ban a pénztárgépek rögzítette éves forgalom 2780 milliárd forint volt, addig 2017-re az újabb szektorok bevonását követően már több mint 11 ezer milliárd forintra nőtt. A forgalom növekedés mellett a költségvetésnek is jelentős összegeket hozott az online kassa. Az Európai Unió Bizottságának a tanulmánya szerint 2014 és 2016 között a három év alatt 530 milliárd forinttal több bevétel folyt be a költségvetésben. Az online pénztárgépek és más az adóbeszedés hatékonyságát javító intézkedések nyomán a digitalizáció egyre nagyobb segítség a feketézőkkel szembeni küzdelemben, emelte ki az államtitkár a televíziónkhoz eljutatott közleményében. A Nemzeti Adó- és Vámhivatalhoz naponta átlagosan 10 millió nyugta adatai futnak be, amely nem csak az ellenőrzésre történő kiválasztás segíti, hanem a végrehajtást is sokkal hatékonyabbá teszi. Az online adatokból ugyanis az is látszik, hogy mennyi pénz van a nagy tartozás már hosszú ideje nem rendező vállalkozó kasszájában. Az 5 éves online pénztárgéprendszer technológiája egyedülálló a világon, összegezte az államtitkár, hozzátéve, hogy Magyarországon első online gazdaságfejlesztő rendszere nem csak az államkassa bevételét növeli, hanem a családadózó kiszűrésével biztosítja a tiszta piaci versenyt, így védve a jogkövető tisztességes vállalkozásokat. Az elmúlt időszakban nem múlt el hét úgy, hogy ne készült volna tudósítása a Városgondnokság munkájáról televíziónkban. Hírstúdiónkban már itt van Molnár Pál, a Városgondnokság igazgatója, akivel Szabó Ferenc beszélget munkájukról. Kapcsoljuk is őket. Szervusz, Feri! Köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. A Városgondnokság igazgatójaként dolgozik minden nap, amely ugye városunk egyik legnagyobb szerve. Tehát tulajdonképpen a Városgondnokságnak mi is a feladata? Egy nagyon összetett feladata van a Városgondnokságnak. Talán kezdeném onnan, hogy visszamennék időben 2007-ig, amikor is a rendszerváltás után, 2007 előtt alapítottak egy olyan intézményt, amely a városüzemeltetéssel kapcsolatosan minden feladatot ellát. Így is ment ez 2007-ig a hulladékgazdálkodástól kezdve, az ingatlan gazdálkodáson keresztül a közterületek rendben tartása, a hulladékszállításig vonát, minden ide tartozott. Viszont 2007-ben, amikor engem kineveztek igazgatónak, én úgy láttam, hogy sokkal jobb lenne ezt az intézményt kisebb részekre, egységekre szedni. Ennek voltak gazdasági oka is, szervezési, munkaszervezési oka is, valamint az előbb említett gazdasági okok miatt különböző áfa és adóvisszatérítési kedvezőbb helyzetet eredményezhet az, hogyha kisebb intézményeket, kisebb gazdasági társalgot alakítunk. Így került kiszervezésre 2007-ben az átszervezés során a hulladékszállítás, kiszervezésre került az átszervezés során a ingatlan gazdálkodás, és két önálló gazdasági társalgot alakítottunk, és jó néhány év elteltével bátran elmondhatom, hogy ez az átalakítás hasznosnak bizonyult, mint létszámgazdálkodás szempontjából, ugyanis 2007 előtt 80 fő fölött volt az állományi dolgozók létszáma a Városgondnokság tekintetében. A átszervezés után ez 40 főre, és a mai napig is 40 fővel működik állományi dolgozók tekintetében a Városgondnokság. A két másik gazdasági társaságnál pedig nem volt akkora létszám igény, hogy a 40 8 főt felszippantotta volna, itt is kisebb létszáma, a költségtakarékosabban, költséghatékonyabban tudott működni. Nagyon erősíti ezt a vonalat még az is, hogy közben a hulladékgazdálkodás sikerült gazdasági társaság formájában a városnak olyannyira megerősíteni, hogy a környező települések hulladékgazdálkodását is el tudjuk látni. 2007 előtt veszély volt a hulladéklerakó tekintetében, az egységes környezethasználati engedélyt nagyon nehezen, illetve nem is kapta meg első nekifutásra, majd a későbbiekben sikerült egy olyan műszaki fejlesztést, innovációt végrehajtani a hulladéklerakó tekintetében, hogy megkapta az IPPC engedélyt, amely ma is egy működő hulladéklerakóvá tudta ezt a kis lerakót emelni, és bízunk benne, hogy még több évtizedekig
vagy évtizedekig fogja ezt a funkciót ellátni, és Karcag városban képződött hulladékot olyan módon tudjuk kezelni, amely a lakosság szempontjából is kedvező lesz, tehát nem lesz túlságosan drága hulladékszállítás, a hulladékkezelés, mert itt helyben meg tudjuk ezt oldani, meg tudja a város a hulladékgazdálkodáson keresztül 100%-os mértékben valósítani azt az elképzelést, amit korábban a városvezetés célul tűzött ki. A ingatlan gazdálkodás tekintetében meg úgy érzem, hogy szintén sikerült egy olyan gazdasági társaságot alakítani, amely megfelelőképpen tudja az ingatlanokat kezelni, itt a lakóingatlanok is, az önkormányzati bérlakások, valamint a egyéb üzlet helyiségek, egyéb ingatlanoknak a működtetése, üzemeltetése, bérbadása is ennél a gazdasági társaságnál folyik. Egyébként mind a két gazdasági társaság folyamatosan a beszámolók során egyértelműen nyomon követhető, hogy gazdaságosan, eredményesen működik. Egyébként ez törvény előírás is, hogy az önkormányzatok hosszabb távon eredménytelenül, veszteségesen működő gazdasági társaságot nem is támogathatnak. De szerencsére a két gazdasági társaságnál jól működik, jó a vezetés, jó a gazdálkodás, és ilyen probléma nem is merül föl. A városgondnokság pedig a saját útján haladt 2007-től tovább. Fő célkitűzés az volt, hogy a városüzemeltetést mindenféleképpen meg tudja valósítani, eleget tudjon tenni, valamint olyan fejlesztéseket tudjon végrehajtani, amelynek a város lakói örülnek, és a városvezetés, legfelső vezetés és a képviselőtestület elvárása is. Úgy érzem, az elmúlt években sikerült megvalósítani. A kezdeti nehéz lépések után jött egy kormányváltás 2012 től nagy mértékben elkezdte a polgári kormány támogatni a közmunkaprogramot, nem csak úgy, hogy béreket és járvékot támogatott, hanem már műszaki fejlesztéseket is végre tudtunk hajtani, és elmondhatom, hogy már a városgondnokságnak a gépparkja olyan mértékű műszaki fejlesztésen esett át, hogy nagyon sokféle munkát, és gyakorlatilag a városban fölmerül minden munkát, a kotrástól kezdve, árokásáson keresztül, a téli sózásokon keresztül, de a mezőgazdasági vonalat is említve, a szántáson, a mezőgazdasági földutaknak a rendbetételen keresztül mindent el tud végezni. Ehhez kellett az, hogy legyen kormányzati szándék, valamint az is kellett, hogy a városvezetés ezt az irányt támogassa. Mit tart a legsikeresebb ágazatnak, akár a közmunkaprogramon belül, amely olyan hozzáadott értéket adott a város működéséhez, a városnak, amire büszkék lettünk? Az igazság, hogy egyet így nem lehet kiemelni, mert hogyha darabonként megnéz, vagy programonként megnézzük, akkor mindenhol van hozzáadott érték. Mondhatom ezt, hogy megoldódott az aszfaltozási probléma, külön aszfaltos csoportot sikerült alakítani, az összes aszfaltozó gépet, amely a kátyuk rendbetételéhez szükséges, vagy járdakészítéshez szükséges, meg tudtuk vásárolni 100%-os állami finanszírozás mellett, valamint sikerült a szociálisan hátrányos helyzetű munkavállalókba egy olyan aszfaltozó csoportot kialakítani, akik maguknak érzik ezt az aszfaltozást, és egyre jobb szinten elvégzik. Ez a város szempontjából egy magas hozzáadott érték, mert évente egy 20 millió forint értékű aszfaltot sikerült bedolgozni a városba, amire a városnak nem kell fordítani semmit, sem bérben és járulékban, sem pedig közvetlen költségben, tehát anyagvásárlásban, maga az aszfaltot is megtámogatja az állam, de sem a járműveknek a hajtó és kerülőanyagát nem kell külön önkormányzati forrásból megvásárolni, hanem állami forrásból tudjuk biztosítani. De ugyanígy tudnám említeni a mezőgazdasági program keretében azt, hogy durván 3 hektáron, 2,9 hektáron gazdálkodás folyik. Erdőgazdálkodás tekintetében csemetéket állítunk elő, amelyek a közterületeki kerülnek, de ez nem csak Karcagon történik már a fák kiültetése, hanem nagyon sok környező település is megkeres bennünket és vásárol tőlünk csemetét, de mondhatnám azt a zöldségtermesztési vagy gyümölcstermesztési programot is, ahol nagyon sok helyre értékesíteni tudunk már. Egy nagyon fontos állomása volt ennek az értékesítési láncnak az, hogy a környező települések közül több olyan feldolgozó üzem létesült, amelyek alapanyag szükségletét nagy mértékben alapozzák a karcagi termékekre, akár gyümölcs, akár zöldség tekintetében, tehát nagyon kedvező piaci pozícióba vagyunk. De mondhatnám azt is, hogy pecsenye csirke előállítással foglalkozunk, több turnusban, egy-egy turnusban 5-600 pecsenye csirkét állítunk elő, évente 3-4 turnusban, és ezt is most már nem csak a középkeztetésbe forgatjuk vissza, hanem piaci
szereplőként is értékesítésben megjelenünk, amely szintén bevételt jelent a városgondosságnak. Mondhatnám azt, a közterületek, közutak karbantartása, rendben tartása ugyanolyan fontos a város életében, mint az előbb említettek, de mondhatnám azt, hogy a mezőgazdasági földöt, a Karcag, ugye egy mezőgazdasági nagyhatárú város, 30 ezer hektár termőterülete van a városnak, és itt több száz kilométer földút van. Évente több 10 millió forintot tudunk ezeknek az utaknak a karbantartására fordítani. Ezt is a közmunkaprogram biztosítja, nem csak a dolgozóknak a munkabérét, hanem azokat a speciális eszközöket is meg tudjuk ebből a munkaprogramból vásárolni 100%-os támogatottság mellett, amely ahhoz szükséges, hogy normális állapotba tudjuk, járható állapotba tudjuk hozni ezeket a mezőgazdasági földutakat. Azért azt nem mondanám, hogy 100%-ban minden évben több száz kilométer utat rendbe tartunk, de egy-egy évben 70-80 kilométer úttal a legrosszabbakkal és a legnagyobb forgalmakkal boldogulhatunk. Tehát nagyon nehéz ebből a közfoglalkoztatásból bármit is kiemelni, de kiemelhetném azt a 15 fős csoportot is, aki a illegális hulladéklerakóknak a felszámolásával foglalkozik. Ez a pályázat mindösszesen annyit takar, hogy a kialakult illegálisan lerakott szemetet, hulladékot össze kell gyűjteni, és ezt be kell szállítani olyan hulladéklerakó telepekre. Karcag esetében nagyon egyszerű helyzet, mert a karcagi hulladéklerakóra, ahol további feldolgozásra kerül ez. Ez a városon azért látszik, hogy nincs elszemetesedve sem a külterület, sem a belterület. Nagyon-nagyon sokat fordítunk erre, azért azt is el kell fogadni, hogy ezen a téren is műszaki fejlesztésre szorulunk. Hát az, hogy még most van főként női munkavállaló olyan nagy létszám, akikkel ezeket a feladatokat el tudjuk végezni, tehát közel 200 hölgy munkavállalónk van, aki többek között ezt a munkát is ellátják. Mindenféleképpen kell arra gondolni, hogy mi lesz, hogyha nem lesz munkaerő. Itt is egy műszaki fejlesztés végre kell hajtanunk. Ennek tervezése éppen folyamatban van, olyan nagy teljesítményű ipari külterületi porszívókat szeretnénk, mobil porszívókat beállítani, amely mind a szemetet, mind a falevelet, mind pedig az egyéb hulladékot össze tudja szemetesekbe gyűjteni, valamint szeretnénk a korral mi is haladni az úgynevezett fenntartható fejlődés jegyében, mert nem csak benzinmotoros és robbanómotoros eszközöket használunk gépek tekintetében, hanem elektromos meghajtású gépeket is, fűrészeket, gajazó berendezéseket, amelyek mind csendesebbek, mind pedig környezetbarátabb működésűek. Ezeknek első lépéseit már megtettük, ugyanis már ebben az évben úgy állítottunk be, kiváltva a benzinmotoros, hát főként ezek benzinmotoros, robbanómotoros gépeknek nevezném, de benzinnel hajtottak, sikerült több fűrészt, több magassági aljazót, több ajnövényzet tisztítót kiváltanunk elektromos akkumulátoros készülékekre, amelyek már hasonlóan nagy teljesítménnyel bírnak, mert eddig az volt a probléma, hogy ezek nagyon kis teljesítményűek voltak, tehát majdnem ilyen otthoni felhasználásra volt jó, hogy otthon levágtam a fűt, és le kellett tenni, hogy hagy a melegedés után hagy hűljön vissza. Ezek már szinte egy ipari felhasználású gépek is. Ezeknek, ahogy említettem, első lépéseit meg tudtuk tenni. Az előbb említett ipari porszívók mellé szeretnénk egy elektromos kis terautót is vásárolni, amely egy csendes működéssel biztosítaná azt, hogy a lakók nyugalmának biztosítása mellett tudnánk mondjuk a város központjában lévő utcai szemeteseket kűríteni, a szemetet összegyűjteni, a faleveket felszippantani, minél kisebb környezeti terhelés jelentve mind a környezetben, mind pedig zajátalom tekintetében az itt lakókra. Legyen ez a végszó, köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm szépen én is. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Viszontlátásra!